videó készül, aki pedig majd segít nekünk elmagyarázni, hogy miért is áll így ez a két cipő a rajt pozícióba, Kovács Dusán, 400 méteres gátfutó magyar csúcstartónk, aki hát sajnos nem jutott világbajnoki döntőbe még annó Athénban. 9-ként a mostani világbajnokságon, viszont azzal az idővel, amivel ott kiesett, ott lett volna, és ő mesél arról, hogy ugye mindig azt halljuk, mindig azt mondjuk, hogy ez a 400 méteres gátfutás, ami itt indul, és akkor ott lesz az első gát, az az egyik leggyilkosabb száma az atlétikának. Elmondod nekünk, Dusi, hogy miért mondjuk mindig ez, hogy megértsék a nézők, hogy ez nem kamu, nem csalás, nem ámítás, tényleg a sztahanovisták választják ezt a számot. Hát sok szempontból lehet nézni az, hogy el lehet fáradni egy embernek egy fizikai teljesítményben. Vehetjük azt, hogy maratonfutás 2 óra, 2 óra 30 a profiknak, vehetjük azt, hogy a 10 próba 2 napon keresztül gyötrődés a pályán, de ha azt nézzük, hogy 50 másodperc vagy azon belül idő alatt, hogy lehet igazán úgy elfáradni az embernek, egy méter sincs kedve a cél után menni, akkor az a 400 méteres gátfutás kell, hogy legyen. Ugyanis az ember az összes erőtartalékát, azt mind fel kell, hogy használja a verseny során. Pláne az utolsó 100 méteren. Na és akkor egy picit azért ezt demonstráljuk is, felraktuk óriás melóval a 400 méterre a gátakat, és akkor szépen elindulunk, és akkor Dusi elmeséli nekünk, hogy nagyjából milyen is egy gátvétel, milyen maga a gát, illetve hogy miért izgalmas mondjuk egy kanyar. Az első, az kimért pályán futják a 400 méteres gátfutást nyilván, és itt a pálya előnyök miatt ettől a vonaltól indulunk, úgyhogy akkor szépen ballagunk is. Egy... legfontosabb a versennyel kapcsolatban, hogy az egész egy technikai versenyszám, tehát nem csak a brutális erő és gyorsaság kell hozzá, hanem a gátak bizonyos távolságra vannak egymáshoz képest lerakva, itt a ritmusa, a gátak közötti lépésszám az alapvetően meghatározza azt, hogy az ember mit fog tudni elérni. A rajtpozíciótól számítva az első gátig 45 méter a távolság. Mindig, minden körülmények között. Minden alkalommal. Fiúknak, lányoknak is. Fiúknak is, lányoknak is. Aztán természetesen mindenkinek a saját gyorsaságától, erejétől, bármitől fogva, rajtpozíciójától, milyen nyúljon ki a gátból, a rajtgépből, az első gátra megvan az, hogy hány lépéssel fut rá. Ennek mindig fixnek kell lennie, és az egész versenynek ez adja nehézségét, hogy ha esik, ha fúj, ha 35 fok van, ha reggel 9 óra, ha este 9 óra van, minden körülmények között a gátaknak ugyanabban a ritmusban kell kijönniük. Nincs lehetőség arra, hogy az ember változtasson a verseny közben, mert abból teljes fejreállás van. Tehát a profi szint az azt jelenti, hogy ők minden körülmények között meg tudják azt oldani, hogy a gátak közötti távolságnak megfelelően ugyanazzal a répésszámmal menjenek, és amikor a gátról, az adott gátról az ember leér, azonnal érzi azt, hogy körülbelül kicsit nyújtogatnia kell a következő lépési, következő gátig, vagy éppen kicsit apróznia kell, hogyha hátszél van, ha ellenszél van, vagy ha bármilyen speciális körülmény van. És akkor ő a gát. Ő a gát. Annyit kell tudni róla, hogy 91,4 cm magas. Jó, akkor azért ezt próbáljuk. Három láb. Ide állok. 171 centi magas vagyok, nem tudom, látszódik-e, de úgy nagyjából. Általában egy kicsit így a csípő elé, csípő mellé ér, körülbelül ebben a magasságban 3 láb magas. Tehát, hogyha valakinek mondjuk egy 41-2 cm lábon, mondjuk egy átlag férfi lábméretet nézünk, akkor 3 lábat egymásra teszünk, az a gátnak a magassága. És ugye két lehetőség van, az ember jobb lábbal rendít a gátra, vagy a másik lehetőség az, hogy bal lábbal lendít a gátra. Ugye a 110 méteres gátfutók, ők mindig egy lábbal gátaznak. Igen, három lépésenként jön ki a gát. Nálunk azok a sportolók, azok a futók és általában a fekete bőrű versenyzők, akik nagyon gyorsak, ők általában 13 lépésre szokták futni az összes gát közt. A gátak közötti távolság az 35 méter, az elsőtől a 10. gátig bezárólag. Próbálom járni keresni. Ez a információ ebből a szempontból, hogy ők képesek akár végig 13 lépésre csinálni. Tehát amikor arról beszélünk, hogy 400 gátos felkészülés, az első és legfontosabb, hogy meg kell tanulni az embernek másik lábbal is gátaznia. Ugyanis például én magam is, illetve általában a fehérbőrű sprinterek vagy 400 gátosoknak az a jellegzetessége, hogy ők nem tudnak olyan nagy lépés távolságokat megtenni, nekik szükséges, hogy 14-re vegyék a gátak között a lépéseket. Ez pedig feltételez, hogy egyik gátat jobb lábbal kell, hogy vegyék, a másikat ballal kell, hogy vegyék. És ez okozza az egyik legnagyobb nehézséget, a technikai problémát. Ugyanis, hogyha ide jönk a gát mögé... Jöjjek a gát mögé, értem. Úgy van kimérve a pálya, hogy a belső ív, az ember belül fut, a belső ívén fut a pályának, az ívnek... De akár sétafikálhatnánk is, és ott szerintem ott talán jobb, azért csak, hogy ott jobban látszik. A belső ív a gátnak, miatt. Az közelebb, kevesebbet kell futni. Még hogyha az ember kívül fut a kanyarnak a külső ívén fut, akkor ilyen hosszabbat kell, hiszen nagyobb körében futunk.
Tehát akkor optimális az első gátat ballábbas lendítéssel kell venni. Hát, úgy jön ki? Hát nem arra biztos, kell rágyúrni. Lépés. Lehet, hogy a különböző 6., 7., 8. gát magasságában, amikor már 14-ről 15-re váltunk, hiszen elkezdünk fáradni, ahhoz, hogy az megfelelően jöjjön ki, lehet, hogy az első gátat a rosszabbik lábbal kell venni. Csak kanyarnak a külső évén kell futni. Ami azt jelenti, hogy az ember mondjuk az első gátat a rosszabbik lábával veszi, lehet, hogy a külső lendítővel, tehát a jobb lábas lendítővel csinálja, akkor neki végig kívül kell futnia. Vagy a másik lehetőség, hogyha az első gátat belül futja a belső éven, a második gátat viszont ki kell, hogy jöjjön a külső évre, és itt kell, hogy vegye. Na most az azt jelenti, hogy a pályán, az adott pályán belül keresztbe kell futni. Ami egyrészt nehéz, nagy sebesség van még az elején az embernek, tehát figyelni kell arra, hogy ne roncsa el, azt ne hirtelen menjen rá a gátra, és technikailag ne akadjon bele a gátvételbe. Mert ha beleakad az ember a gátba, akkor nagyot lehet esni. Itt is sokod, mint a 110 méteres gát után. Nem kívánom, hogy megmutasd, de azért majd egyszer igen. De ne, nem biztos, hogy most, mert hát ez tényleg magas, de azért már mégiscsak. A ballábas lendítéssel az ember húzza maga után a jobb lábát. Ez tökéletes. A kényelmesebb esetben, amikor a belső ívén tud az ember maradni a pályának. Aha. Most a hosszú egyenesben nincs probléma, mert itt az ember a saját csíkjában fut. Ez is folyik közben. Nincs különbség abból a szempontból, hogy a belső vagy a külső évén haladunk a pályának. Itt a ritmust föl kell venni, és folyamatosan kell tudni futni. Általában, mint a pályák úgy vannak építve, hogy a célegyenes legyen a hátszeles, sprintereknek jó hátszerük legyen a versenyeken. Ennek megfelelően általában a célegyenessel szembeni oldalon, a hosszú egyenesben ellenszél szokott lenni. Tehát itt van az, hogy ha tudjuk, hogy nekünk 14 lépésre jön a ritmusunk, akkor lehet, hogy egy kicsit nyújtogatni kell, kicsit erősebben kell egy-egy ugrást tolni, azért, hogy a gát kijöjjön, de igazából komoly ritmustörésnek nem szabad lennie, mert az rengeteg energiát vesz el, hogyha az ember lassít vagy gyorsít, mert a végén az utolsó 100 méter arra nagy szükség lesz. Úgyhogy itt csak haladunk ezen a három gáton. Csak haladunk? Hát csak haladunk. Nem hangzik azért olyan nagyon nehéznek, de hát nagyon combos, azt azért tegyük mindenképpen hozzá. Igen, és mondjuk, amikor én versenyeztem még az első 5 gáton, tehát az első 200 méteren simán kaptam 20-30 métert azoktól a sprinterebb, alkatú fekete versenyzőktől, akik bizony 13 lépésre elkezdték és bűngyorsan végigcsinálták. Az első párat, vagy végig? Egy érdekesség a világcsúcstartó, Kevin Young, aki Barcelonában futott 47 másodpercen belül. Ő például a hosszú egyenes 12 lépésre csinálta meg. Úgyhogy 13-mal kezdett, és utána 12-re váltott. Tehát még rátette lapát, nyújtani. Amikor kijött az egyenesbe, és nagy sebessége volt, és hatalmas lépéstávolsága, ő 12-re váltott. Én még azóta sem láttam senki 12-zni. Ez kellett többek között a világcsúcshoz. Például. Úgyhogy nekünk itt 14 lépésre jön, egyszer jobb lábbal, egyszer bal lábbal gátozunk. Ez szokott lenni általában a leosztás. A normál esetben itt vagyunk lassan 200-nál. Most a 5. gátnál eltelik 200 métert, és belemegyünk a második kanyarba. Jön az izgalmasabb része. Kezdődik az izgalom. Itt azért már hűha-hűha. Egy kereszt kérdésem közben. Is. Csak azt akartam megkérdezni itt a lépés számok miatti. Szóval az lenne a kérdés lényege, hogy ez függ attól, hogy ki milyen magas, vagy abszolút csak fizikai állapot, gondolom azért minél magasabb, minél nagyobb, magasabban van a csípő, vagy csípő, a súlypontja, a lába hosszabb, akkor ez is befolyásolja, hogy hány lépésre. A lépéstávolságot mindenképpen befolyásolja, az erő legfőképpen meg az anatómiai felépítés, hogy ki mennyire tudja megnövelni azt a, mit tudom én, 2 méter 50 centi, vagy 2 méter 70 centis lépéstávolság, és lehet, akkor hogy egy teljes lépéssel tud spórolni a verseny közben. Megérkeztünk. Megérkeztünk a 6. gáthoz, ami általában megint a kanyarnak a külső évére való lendítés rend, tehát ennél a gátnál nálam például jobb lábas lendítés volt, és egy nagyon fontos információ, lehet látni, hogy néha diszkvalifikálnak versenyzőket 400 gáton. Az azért van, mert hogyha az ember a külső évén marad a pályának, csak akkor fog elférni az áthúzó lába. Na már próbálok szembe jönni, mert onnan lehet ezt igazán látni, csak pont. Ha a külső évvel, csak akkor fog elférni a gát fölött az áthúzó lába. Aha. És kanyarban nagyon gyakran elkövetik azt a hibát a versenyzők, hogy nem jönnek eléggé ki a pályának a külső évére, hanem azt mondja, hogy ő szeretne spórolni az energiáival. Jaj! Magas az a gát. Egyébként itt veszi a gátat, tehát normálisan a belső éven, aha, viszont a lábát elhúzza a gát mellett. A másik pályán. Másik pályán. A videók vannak mindenhol a pálya környékén, ezt a versenybírók azonnal észreveszik. Kizárással büntetik. És ha nem veszik észre, akkor megúszta, nem? Hát,
ha nem tehát van ilyen... Mindenhol a kamerák már is utólag megnézik, és egyértelmű, hogy a kizárásnak a ténye fennáll-e vagy sem. Értem. Tehát ez a hatodik gát, és jön a ominózus, nagyon fontos hetedik gát. Szépen ballagunk a hetedik felé. Az ember elég el van fáradva, és ha egy kicsit nincs olyan állapotban, amilyenben kell lenni ahhoz, hogy itt a ritmus megmaradjon, akkor itt néha nyújtogatni kell már. Hiszen, ha ez a gát megvan, akkor áttérünk a 14 lépésről a 15 lépésre, ahol már minden gát ugyanarra a lábra fog kijönni utána újra. Az akkor... Minden páratlan lépésnél ugyanaz a gát fog kijönni. Sorsdöntő ez a gát. Természetesen, ha valaki 13 lépésre veszi végig, annak ilyen problémája nincsen. Ha valaki 15-tel megy végig, annak sincsen ilyen problémája. A hölgyekről beszélünk, ott általában 15, 16 és 17 lépés szokott lenni. Tehát ott mindig a páratlan az, amikor ugyanarra a lábra jön ki, párosoknál pedig váltogatni kell egyszer. De hát azért azt is tegyük hozzá, hogy a női gát magasság az kisebb. Azért állítsuk le, itt lehet egy egyébként állítani. 15 lejjebb van. Lejjebb. 84 egész, nem ez az. Egyel följebb szerintem. 80. Ugyanaz a magasság, mint amennyi a 100 gátosoknak. Igen, tehát az meg nagyjából így ide állok, akkor azt lehet, ha lehet látni. Jó helyen van a gát, ez a lényeg. Nem tudom, hogy lehetett-e látni. Valahogy. Tehát hát emelkedni kell, ez a lényegre. Igen, egy picit, tehát azért nem 76-os, szerintem 76-os. Nem emlékszem, maga meg még keményebb. 76-os, 84-es, tehát az előbb, amit láttunk, az a 105-es női gátfutás, és akkor a 76-os ez. Nagyjából eddig ér a női gátfutók 400 méterén legalábbis a gátmagasság, sokkal-sokkal kisebb. Föl kellett tudni mérni, hogy itt váltunk, ritmust váltunk, és hogyha az embernek pont kijött 14-re még, akkor lehet, hogy a következő gátra, mivel egy lépéssel többet megy rá, ezért nagyon emelgetni kell a térdét, és sokkal gyorsabban kell mozgatni a lábát, hogy nehogy esetleg túlságosan rászaladjunk a gátra. Tehát ezt fejben föl kell mérni, hogy itt sokkal jobban kell pörgetni az embernek a térdét, sokkal jobban emelgetni kell a lábát, hogy ne elnyújtva haladjon előre, és akkor a végén kell toporzékolni, hanem a megfelelő ritmusba érkezzen az utolsó toporzékolni. Előtté. De azért rendszeresen látunk mégis olyan versenyzőket, akik ugye gondolom a fáradtság miatt az utolsó egy-két gátat, azt azért nem olyan. Hát most jön az igazán kemény, ugyanis az ember anatómiája, és az életem olyan, a víz. 300 méterig bárki el tud futni a saját felkészültségi szintjének megfelelően úgy, hogy a sebessége lényegesen látványosan nem csökken. Viszont ez a 30-35 másodperc, amit az emberi test képes leadni teljesítményben, ezután rengeteg teljesavat kezd el produkálni a szervezet, hiszen az oxigén nem képes már feldolgozódni a szervezetbe, és az utolsó 100 méterre több éves edzés munka kell, hogy az ember ne 300-nál, hanem 310-nél, 20-nál, 30-nál kezdjen el olyan teljesítményromlásnak áldozatul esni, ami esetleg már az eredményben is látható. Tehát ehhez kell a nagyon sok munka, hogy az ember az utolsó 100 métert jól meg tudja csinálni. Itt ugye általában az van, hogy beérkezünk a célegyenesbe, és akkor látjuk azt, hogy még van előttünk egy 100 méter, és van két gát. Ez még önmagában nem lenne nagy gond. Hát, 400 méteres versenyeken is lehet látni, hogy a 400 méteres férfi döntőben láthattuk, hogy Lechon Merit mennyire elzsibbad az utolsó nagyon tud fájni, azt azért tegyük hozzá, hogy aki nem futott még 400 métert maxra, olyan, mint hogyha háromszor aztán valami a egyszerűen én visítoztam mindig, amikor jött az a savasodás érzés, nem is tudom, égetett, olyan fájdalom, amit nehéz leírni, de viselni is nagyon nehéz. Tehát ebben az egyenesben kezd egyre inkább megjelenni ez a fájdalom az embernek a lábában, testében, minden irányból. Viszont ez a nehézségben, hogy nem csak futunk már és próbálunk célba érni, hanem ugyanúgy vannak gátak, ugyanúgy 91,4 cm-en van, amit meg kell tudni technikailag oldani. Aki már nem tudja elég magasra emelni a térdét, az nagyon gyakran belakad a 9. vagy a 10. gátba. Tehát itt kezd. Ez a nehéz. Az utolsó kérdés, ez borzasztó nehézé teszi ezt a versenyt. És ennyi van még, amikor látjuk azt, hogy technikailag hibáznak a versenyzők a fáradtságtól, abból nagyon gyakran lehet látni akkora eséseket, mint a ház, hiszen nem tud már korrigálni. Azt azért mutassuk meg, hogy tud ez a gát borulni. Tehát itt vannak bizonyos súlyok. Azért pont nem, de ezek mozognak. És attól függően, hogy milyen magasra van állítva maga a gát, ugye 106-os a férfi 110 méteres gátfutóknál, ott a leghátul. Aztán ahogy nálatok, megyünk előre, úgy csökken egy kicsit. És a 400 méteres női gát, de hogy az 76-os az a legkevesebb. És amikor meg az előbb rosszul mutattam, 84-es, amikor a 100 méteres női gát van, akkor második ilyen kis. Ez azért van, hogy ugye minél magasabb, annál inkább ellensúlyozza. Igen.
Bár mondjuk ez néha nem mindig jó, mert ugye sokkal jobb lehetne, hogyha mondjuk egy magasnál, egy magasabb gátnál is könnyebben borulna. Tehát úgymond mindenkinek ugyanannyira tartja vissza. És akkor ugye van még 40, 35 méter az utolsó két gát között. Itt is tartani kell tudni azt a lépésszámot, amit az utolsó néhány gátnál már az ember saját magának bevállal, és éveken keresztül gyakorol. Bármennyire fáradt az ember, bármennyire vastagnak érzi a lábát, bármennyire alig bírja már tolni magát a pályán, és ki van teljesen meg a gátnak, akkor is ki kell jönni, mert hogyha rossz lábra jön ki az utolsó gát, fáradtság miatt, de gyengébbik lábra, mert az mindenkinek van az egyik az erősebb, másik az kevésbé erős, akkor ebben nagyon könnyen bele lehet akadni, és akkor az ember cél előtt összetöri magát, és lehet, hogy célba se ér. Ha valaki nagyobb lendülettel tud jönni, jobban meg tudja tartani a sebességét, akár az élenállóhoz képest, aki esetleg ritmustöréssel jut át ezen a gáton, nagyon gyakran lehet látni az utolsó 40 méteren, akár 10 méteres hátrányt is össze tud szedni. Ez pontosan azért van, mert az ember itt már annyira elfáradt, hogyha itt lelassul egy másodpercre is, elfutok el az egész mezőny mellette is, ilyenkor már nem lehet újítani, nem marad energia az embernek arra, hogy az utolsó 40 méteren megújuljon, tehát itt lendületből, tökéletes technikával kell átjutni, még akkor is, hogyha ez már hatalmas nagy küzdelmek árán valósul meg az emberben, tehát ezt is azért gyakorolja az ember éveken keresztül, hogy a lehető legstabilabban tudjon átjutni a gát fölött, és az energiát megtartva, a maradékokat kifacsarva az emberből haladjon a célvonal felé. Nagyon látványos lesz szerintem a 400 méteres gátfutás döntője, hiszen 4/10 másodpercen belül jutott be mindenki a döntőbe, mondjuk ennél valószínűleg jobban is fognak futni majd a döntőbe, de én megnéztem az elmúlt évek eredményét, az elmúlt 20 év eredményeit, ilyen gyatra 400 méteres gátfutó elődöntő soha nem volt, és hát fáj a szívem egy kicsit, hogy nem pont akkor volt egy ilyen, amikor nyilván a témba futottam, de hát van ilyen, és az embernek ez már annyira nem fáj. Amikor beérkezik a célba az utolsó métereken a versenyző, a célvonal. Olyat látni, hogy a 400 méteres gátfutás után valaki elkezd tiszteletkört futni. Azt mondod, hogy ilyet, az unikum. Ilyet nem lehet. Általában ez szokott lenni a lábra. Ez a partner a kutya pozíció. A legrosszabb azok le is fekszerek a földre. Egy embert láttam, aki más csinált. Kevin Young, amikor 1993-ban, egy évvel a barcelonai olimpián a győzelme és a világcsúcsa után, a stuttgarti világbajnokságon olyan jó állapotban volt, futott 47-10-et azt hiszem a döntő végén. Levette a két cipőjét, szögesét, és dobott egy hátraszaltót a rekordtánon. És utána elment tiszteletkört futni. A 400 méter után, 400 gát után, óriási. Soha senkitől olyat láttam, hogy elment volna 30 méterre. Lehet, hogy egy-két perccel később igen, de az de rögtön nem. Az, hogy ezek a versenyzők nyilatkozzanak, úgy, mint a sprinterek, hogy kimennek és egyből szólnak, egy szót is. Ez kegyetlen. Semmi. Tehát el kell tennie 5-10 percnek, amíg tényleg azért a szervezet kicsit rendeződik a keringés, a légzések is rendeződik, hiszen akkor oxigénadóság van, annyi sok teljesen szabadodik föl, ennek el kell kezdeni a szervezetből kiürülnie, és ezért nagyon fontos egy ilyen verseny sorozatban, egy VB-n mondjuk, vagy ahol 2-3 futás van, hogy a regenerációhoz a lehető leghatékonyabb módszereket alkalmazzák a masszázson keresztül és az átmozgatáson keresztül. Nem szabad, hogy benne maradjon az rengeteg teljes az ember lábába, mert ez nagyon komoly teljesítményromlást okozhat a következő futásra. Hát köszönjük szépen, Dusi, és akkor tartsatok velünk ma délután, és ilyen szemmel nézzétek ezt a 400 gátot. Ott leszünk mi is.